Mit látott a brit botanikus az amazóniai éjszakában? Sziasztok! Üdv újra a NetTanár csatornán! Ma egy izgalmas témával érkeztem. Létezik egy molekula, amelyet a saját agyad is termel, megtalálható növényekben, állatokban, és állítólag képes arra, hogy 20 perc alatt átírja egy ember egész életszemléletét. Olyan élményeket vált ki, amelyeket a felhasználók halálközeli állapotnak, isteni találkozásnak, vagy egyszerűen a valóság kifordításának neveznek. Ha az adásban elhangzottakkal vitatkoznál, vagy csak megosztanád a véleményed, vállak itt lent a kommentmezőben. A véleményeitekre és visszajelzéseitekre én személyesen is kíváncsi vagyok. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül, minden like, hype, komment és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkám, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Képzeld magad elé a következő jelenetet. 1852. novembere, valahol az amazóniai őserdő mélyén, a mai Brazília északnyugati részén. Egy középkorú brit botanikus, név szerint Richard Spruce, már 3 éve járja a dzsungelt. Mohákat gyűjt, növényeket préseltet, és közben egyik benszülött közösségtől a másikhoz vándorol. Megtanulja a nyelvüket, lejegyzi a szokásaikat. Egy egészen szokatlan ember a viktoriánus Anglia korában, hiszen nem felfedezőként vagy hódítóként érkezik, hanem tanulóként. Aznap este viszont valami különleges készül. A törzs, amelynél éppen vendégeskedik, szellemi szertartást tart, és ennek a középpontjában egy szokatlan főzet áll. A kulcs összetevője egy bizonyos kúszónövény, egy lián, amelyet a helyiek évezredek óta isznak vagy rágnak. Más csoportoknál más nevet visel, ez a közösség egyszerűen csak kaapinak hívja. És ma este Spruce maga is megkóstolja. Először a fiatalabb férfiakat figyeli. Azt jegyzit le, hogy körülbelül 10 percig szinte fékezhetetlen indulat keríti hatalmába őket. Aztán, mintha kapcsolót billentenének át, lecsillapodnak és tovább táncolnak, mintha mi sem történt volna. Aztán Spruce-ra kerül a sor. De a törzs nem áll meg a cápinál. Alig nyel le egy kortyot abból, amit ő maga a naplójában émeítő italnak nevez, már is érkezik egy nagy tök tele manióka sörrel. Az illendőség pedig azt kívánja, hogy mindezt egy szivarral és egy pohár pálmaborral koronázza meg. Spruce küzd a hányingerrel, lehever egy függőágyba, és várja, mi történik. Aztán elindul a látomás. Hideg és meleg hullámok, félelem és vakmerőség egymást váltogatva. A látása eltorzul, vad képek vágtatnak el a szeme előtt. Mindaz a pompa és csillogás, amelyről életében hallott vagy olvasott egyetlen kavalkádban. Aztán a kép váratlanul megfordul. Visszataszító, ijesztő dolgokká alakul. Spruce ott fekszik a függőágyban a dzsungel közepén, és fogalma sincs, mi okozza mindezt. Még csak a növényt sem azonosítja jól. Hazaküld néhány indát Angliába, és az indákat tévedésből a hatóanyag forrásaként könyveli el. A valóság ennél sokkal furcsább. A szertartás igazi kulcsa ugyanis nem a lián, az csak az ajtót nyitja ki. A főzetbe egy másik növény leveleit is belekeverik, és azt tartalmaz egy egészen különös vegyületet. Egy molekulát, amelyet Spruce halála után még csak nem 1 évszázadon át nem fognak megérteni. Egy molekulát, amely a saját agyadban is jelen van, miközben ezt a videót nézed. A neve dimetiltriptamin. És a következő bő 30 percben arra teszek kísérletet, hogy elmagyarázzam, miért tartja rejtélyben ez a parányi vegyület a tudományt, a filozófiát és a vallástörténetet több mint 100 éve. Hogyan lett egy egyszerű molekulából a tudat kulcsa? Itt egy szempont, amit érdemes komolyan venni. A leglátványosabb dolgok, amelyeket a természet vagy az ember produkál, sokszor a legegyszerűbb építőelemekből állnak össze. A DNT esete pontosan ilyen. Ha megnéznéd a molekula szerkezeti rajzát, alig hinnéd el, hogy egy ilyen apró, jelentéktelennek tűnő szerkezet ekkora vihart képes kavarni az emberi tudatban. A pontos vegyészeti neve N,N-dimetiltriptamin, mi pedig egyszerűen csak DMT-ként emlegetjük majd.
A dimetil rész onnan jön, hogy a molekula központi nitrogénatomjához két úgynevezett metilcsoport kapcsolódik. Egy metilcsoport a szerves kémia legalapvetőbb építőeleme. Egyetlen szénatom 3 hidrogénnel. Ezekből áll össze a vajsav, a benzin, és úgy nagyjából minden, amit szerves anyagnak hívunk. A nitrogénatom egy rövid szénláncon keresztül kapcsolódik a molekula igazi szívéhez, az úgynevezett indolgyűrűhöz. Ez egy 5-szögletű és egy 6-szögletű gyűrű egymáshoz nőtt szerkezete, és ez a kis darab dönti el, hogy a vegyület hatni fog-e az agyadra. Most jön az igazán izgalmas rész. Ha mellé teszed a szerotonin szerkezetét, a két molekula döbbenetesen hasonlít egymásra. Mindkettő ugyanazt az indolgyűrűt hordozza. És ez nem véletlen. A szerotonin az egyik legfontosabb neurotranszmitter, vagyis olyan vegyi hírvivő, amely az idegsejtek között közvetít üzeneteket. Tőle függ a hangulatod, az alvásod, az emésztésed, a hányingered, a sebgyógyulásod, sőt még a szexuális vágyad is. Ha úgy tetszik, a szerotonin az agyad egyik legforgalmasabb postahivatala. Az idegtudósok szeretik a következő hasonlatot használni. A receptorok az idegsejtek felszínén olyanok, mint a zárak, és minden zárhoz egy adott típusú kulcs illik. A neurotranszmitterek a természetes kulcsok, a pszichoaktív szerek pedig olyan álkulcsok, amelyeket a természet vagy a vegyészek úgy alakítottak ki, hogy beleférjenek ugyanezekbe a zárakba. A DNT pontosan ilyen álkulcs. Mivel a szerkezete annyira hasonlít a szerotoninéra, ráillik ugyanazokra a szerotoninerg receptorokra. De miközben a szerotonin finoman, kimérten kopogtat ezeken az ajtókon, a DMT szinte berúgja őket. És itt kezd igazán furcsa lenni a történet. A DMT ugyanis nem valami egzotikus, csak az amazóniai dzsungelben fellelhető különlegesség. Évtizedek alatt legalább 50 különböző növényfajban azonosították, és nem csak növényekben. A 60-as években egy német kutatócsoport mutatta ki nyomait emberi vérben. Nem sokkal ezután Julius Axelrod Nobel-díjas tudós bizonyította, hogy az emberi agy maga is termeli. Ezt a szakzsargon endogén jelenlétnek nevezi, ami magyarra fordítva azt jelenti, hogy a saját testünk gyártja. Megtalálták patkányokban, nyulakban, és azóta számos más emlősben is. Egy szóval, ott van benned. Most is. Miközben olvasod ezt a sort. Hogy miért gyártja az agyad ezt a vegyületet és milyen célból, arról a videó vége felé részletesen beszélünk. Egyelőre elég annyit megjegyezni, az emberi szervezet egy olyan molekulát szintetizál, amely képes arra, hogy a saját tudatát darabjaira törje, és valami egészen mássá rakja össze. Ennek a paradoxonnak a feloldása az utóbbi évek pszichedelikus kutatásának talán legmélyebb kérdése. A DMT-t először egy német-kanadai vegyész, Richard Mansky állította elő laboratóriumban a 30-as évek elején. Ő még fogalmilag sem sejtette, mibe nyúlt. Egyszerűen elvégzett egy szintézist, mintha valamilyen hétköznapi kémiai feladatot oldana meg. Hogy a fehér, kristályos por, amit a kezében tartott, az emberi tudat egyik legradikálisabb átalakító eszköze, az csak évtizedekkel később derült ki. És ez a folytatás már nem a laboratóriumban, hanem egy svájci biciklipályán kezdődik. Miért lett biciklizés közben az LSD-ből kultúra? Ahhoz, hogy ezt megértsük, tegyünk egy kis kitérőt az időben. 1943. április 19-én ülj fel képzeletben Albert Hofmann mögé a kerékpárra. A svájci vegyész éppen hazafelé tart bázeli laboratóriumából, mellette ül a laboráns asszisztens, akit szándékosan kért meg, hogy kísérje el. Hofmann ugyanis aznap reggel egy kísérletet végzett magán. Bevett 250 mikrogrammot egy általa szintetizált anyagból, a lizergsav dietilamidból, vagy ahogy mi ismerjük, az LSD-ből. Akkoriban azt hitte, ez egy szerény, biztonságos adag. Most a fák mintha egymásra dőlnének, az aszfalt hullámzik a kerekek alatt, és Hofmannnak sürgősen haza kell jutnia, mert úgy érzi, mindjárt elveszti az eszét. A naplójában később ezt írja le. Minden, amit lát, eltorzul, mintha homorú tükörben mozogna a világ. Otthon a szomszédasszony, mintha boszorkány lenne, akinek színes maszk van az arcán. A bútorok mozognak. Aztán órákkal később, ahogy az élmény csillapodik, kilép a kertbe egy tavaszi eső után, és teljesen új szemmel látja a világot. Minden csillog, minden szikrázik.
mintha akkor látná először a dolgokat. Az ember, aki délelőtt majdnem megőrült a rettegéstől, este már arról ír, hogy ez a parányi molekula valamikor a gyógyítás eszköze lehet. Hoffman balesete, mert valójában az volt, hibásan satszolta meg az adagot, elindítja a pszichedelikus kutatás teljes hullámát. Az 50-es években ő izolálja a pszilocibint a varázsgombákból, ami szintén mérföldkő. A laboratóriumokban világszerte elkezdik vizsgálni, mit művelnek ezek a vegyületek az aggyal. És ekkor kerül a tudomány figyelmébe a DMT is. Mire elérkezünk a 60-as évek közepéhez, a hippi korszak dübörög, az LSD beszivárog a kultúrába, a Beatles és Jimi Hendrix dalaiba, az egyetemekre. Ekkor lép a színre egy 18 éves Berkeley diák, Terence McKenna. Már van némi tapasztalata az LSD-vel, de aznap este valami új jön. Egy barátja látogatja meg, és hozza azt a fehér kristályos port, amit állítólag az amerikai hadsereg egyik vegyi kutatóintézetéből loptak. A DMT-t. McKenna meggyújtja, beszívja, és néhány másodperc múlva olyan élmény ragadja el, ami ketté hasítja az életét. Saját szavaival próbálom most parafrazálni, mit látott. Mintha geometrikus, fraktálos fényalakzatokba zuhant volna előrefelé. Aztán egy tér fogadta. Olyan, mint a pápa magánkápolnája, csak rovarra emlékeztető manók népesítik be. Géptündéreknek nevezte őket. Furcsa táblákat tartottak elé idegen feliratokkal. Színekből összeálló nyelven beszéltek hozzá, és ez a nyelv tárgyiasult, Fabergé tojásra emlékeztető forgógépezetekké sűrűsödött. McKenna úgy fogalmazott, olyan volt, mintha noétikus villám csapott volna belé, vagyis a megismerés tiszta áramütése. Ezen a ponton érdemes megállni egy pillanatra, mert McKenna élménye nem maradt egyéni furcsaság. A géptündérek leírása az utóbbi 60 évben szubkulturális kódszóvá vált. 10 000-es nagyságrendel jelennek meg internetes beszámolók a DMT felhasználóitól, akik gyakorlatilag ugyanezeket a szereplőket írják le. Bohócok, manók, segítőszellemek, idegen civilizációk követei. Hogy ez mit jelent, és miért látunk ennyien hasonló alakokat, az még mindig nyitott kérdés. Erre a következő fejezetekben konkrét adatokkal térünk vissza. McKenna otthagyja az egyetemet, és a következő évtizedeit annak szenteli, hogy ezt a másik világot kutassa. Tibeti sámánokhoz utazik Nepálba, lepkegyűjtőként dolgozik Indonéziában, a testvérével és 3 barátjával behatol a kolumbiai őserdőbe. Több mint 500 órányi hangfelvételt hagy hátra spirituális elméletekről. Halála 2000-ben következik be. De mire ide jutunk, egy másik történelmi fordulat is bekövetkezik. Az amerikai kormány ráteszi a kezét a pszichedelikumokra. 1966-ban Kalifornia és Nevada elsőként tiltja be az LSD-t. 2 évvel később az egész ország követi. 1971-ben az Egyesült Nemzetek Szervezete pszichotróp egyezménye gyakorlatilag az egész nyugati világban tiltólistára helyezi a pszichedelikus szereket, köztük a DMT-t is. Ami ezután következik, az tudománytörténeti tragédia. 40 évre gyakorlatilag leáll minden komoly emberi vizsgálat ezekkel a vegyületekkel. Pedig akkor még épp hogy elkezdtük volna megérteni, mire is képesek. A klinikai padról, ahogy az egyik kutató fogalmaz, az egész vegyület családot lesöprik. És évtizedeknek kell eltelnie, mire valaki újra elővesz egy injekciós tűt és bejelenti, én megnézem, mit csinál ez a dolog az emberi aggyal. Mi történt 1990-ben Új-Mexikóban? 20 éven keresztül az Egyesült Államokban senki sem kapott engedélyt, hogy embereken pszichedelikumokat vizsgáljon. Aztán az 1990-es évek elején beadja a kérelmét egy pszichiáter. Rick Strassman a neve, és az Új-Mexikói Egyetemen dolgozik. Az érvelése egyszerű. Ha nem értjük, mit csinálnak ezek a szerek az emberi tudattal, akkor nem érthetjük az emberi tudat természetét sem. A jóváhagyási folyamat hosszú és bürokratikus, de végül megkapja a zöld fényt. 5 éven keresztül 60 önkéntessel körülbelül 400 adag DMT-t fog beadni klinikai környezetben. A résztvevők számokat kapnak. Az egyikük, akit a tanulmányok szerint Száráként emlegetnek, a 34-es alany. A 40-es évei elején jár, második házasságában él, 3 gyermeke van,
szabadúszó íróként dolgozik. A kutatóknak elmondja, hogy gyermekkorában magas láz közben látott egy angyalt, és felnőttként rendszeresen kommunikál szerinte szellemi vezetőkkel. De hozzáteszi azt is, hogy depresszióban szenved, és a 20-as éveiben túladagolt nyugtatókkal próbálta eldobni az életét, 2 hetet kórházban töltött a kísérlet után. Ma azért van itt, mert reméli, hogy a DMT mélyebbre vezeti önmagába, és a világhoz fűződő viszonyához. Strassman intravénásan adagolja az anyagot. Ez a leggyorsabb beviteli mód, a hatás szinte azonnali. Sarah előzőleg már megkapta a próbaadagot, hogy lássák, hogyan reagál a teste. Az kellemes volt, ellazító. Most viszont 5 egymást követő teljes adag jön. Strassman minden trip után megvárja, míg Sarah visszatér, ellenőrzi az állapotát, aztán mehet a következő. Sarah behunja a szemét, érzi az orvos kezét, és számolja a szívverését. Itt megpróbálom úgy elmesélni, ami történt, hogy érzed is. Eljutott 3-ig. Aztán hangot hallott. Először zúgást, majd süvítést. És kirobbant a testéből. Olyan sebességgel, amit ő a fény sebességéhez hasonlított. A színek nem voltak gyönyörűek, hanem agresszívek, fenyegetőek, mintha be akarnák nyelni. Egy kozmikus körfűrész felé tartó futószalagon érezte magát. Rettegett, magányos volt, elhagyatott. Csak ezt tudta ismételgetni magában: lazíts, add át magad, fogadd el. Aztán váltott a kép. Felvillanó, kavargó fények következtek, és Sarah egy pillanatig csalódott volt. Ezt hívják Las Vegas élménynek a kutatók, amikor valaki spirituális mélységbe készül, és helyette gicses fénysót kap. Csak hogy mielőtt sokáig csalódhatott volna, már jöttek is a következő képek. Bohócok, akik játékfiguraként mozogtak. Sarah hangosan nevetni kezdett, kínosan érezte magát, de nem tudta visszafolytani. Ezután jelent meg az első lény. Lüktető, eleven jelenség, amit Sarah valami csingiling-szerűnek mondott. Próbálta magával csábítani, és Sarah szerette is volna követni, de érezte, hogy a szer kezd kifutni belőle. Azt mondta neki: nem tudok veled menni, vissza kell térnem, mert várnak. A lény nem haragudott, sőt, hazáig kísérte, egészen addig, amíg el nem érte a saját határát. Aztán elbúcsúzott. Az utolsó adagnál Sarah szerint mély űrbe jutott. Ott valami egészen meglepő dolog történt. A lények közöltek vele egy kérést. Azt mondták, sok mindent megosztanának az emberiséggel, ha sikerülne tartósabb kapcsolatot teremteniük. És nem információkat akartak, hanem érzelmeket. Sarah, miközben próbálta összerakni magát, felajánlotta nekik, hogy átad valamit, amit ő szellemiségnek nevezett, de utóbb úgy fogalmazott, valójában szeretetnek. Egy óriási, rózsaszín fényoszlop épült a bal oldalán, a lények a jobb oldalán álltak. Sarah hídként kinyújtotta a kezét, és átengedte magán az energiát. Mire visszatért, nem érezte jól magát. Azt nyilatkozta a kutatónak, hogy földi, szellemi követségbe sodródott, amire nem készült fel, és amitől kényelmetlenül érzi magát, de igyekszik megfelelni a feladatnak. Ez nem egy mosolygós beszámoló volt, hanem egy felzaklatott, megrendült emberé. És pontosan ezért válik a kutatás tudományos szempontból érdekessé. Strassman ugyanis nem turista élménynek szánta a kísérletet. Azt akarta megtudni, hogy mit csinál az anyag az aggyal, milyen testi reakciókat vált ki, és milyen mintázatok bukkannak fel a beszámolókban újra és újra. A vizsgálat végére Strassman elnevezi a DMT-t spirit molekulnak, vagyis a szellem molekulájának. Sokak szerint ez tudománytalan címke. Mások szerint őszinte leírása annak, amit látott. Akár így, akár úgy, az ő munkája a 90-es években volt az első olyan próbálkozás 20 év óta, amely nyitott szemmel nézett vissza egy olyan szerre, amit a társadalom akkor még szigorú tabuként kezelt. És a kérdéseket, amiket felvetett, ma sem zártuk le. Miért látnak az emberek mindig ugyanazokat a lényeket? Itt jön az a pont, ahol a DMT élmény átlép a személyes anekdota szintjéről a tudományos rejtélyébe. Mert ha egy ember mesél furcsa szellemi látogatókról, az érdekes kuriózum. Ha 10 000-ek mesélnek nagyjából ugyanazokról a látogatókról, az adat. És ha az adat következetes, akkor magyarázatot kell rá találni.
Chris Timmerman, a londoni Imperial College idegtudósa, a DMT kutatás egyik élvonalbeli alakja, néhány éve egy rendkívül érdekes módszerhez folyamodott. Elkezdte átfésülni a Reddit pszichedelikus topikjait, és majdnem 4000 DMT élménybeszámolót elemzett szisztematikusan. A találat, a beszámolók közel fele tartalmazott valamilyen tudatos lénnyel való találkozást. Egy másik, 36 fős terekkutatásban szinte minden résztvevő érzékelt valamilyen szellemszerű jelenlétet a tripje alatt. A baltimore-i Johns Hopkins Egyetem ezt még tovább vitte. Több mint 2500 DMT felhasználót kérdezett meg részletes online felmérésben, és a kép, ami kirajzolódik, kifejezetten döbbenetes. Először is, hogyan érzékelték ezeket a lényeket? A többség látta őket. Több mint a felük hallotta a hangjukat. Körülbelül egyharmaduk hozzájuk is tudott érni. Néhányan szagolták és ízlelték is. De ami igazán meglepő, a megkérdezettek 85%-a úgy nyilatkozott, hogy a kommunikáció valamilyen értelemben túl volt az érzékszerveken. Telepátiának, érzéken túli érintkezésnek nevezték. Milyen szavakkal írták le ezeket a lényeket? A leggyakoribb kifejezések: lények, vezetők, szellemek, idegenek, segítők. Ritkábban szerepeltek bohócok, démonok, manók, szörnyek, ördögök. Az érzelmek, amelyek átjárták a találkozásokat, túlnyomó részt pozitívak voltak. Szeretet, bizalom, öröm. Csak kisebbség élte meg félelemként. És itt jön az adat, amit a vallástörténészek és a kognitív tudomány emberei egyaránt érdekesnek találnak. A megkérdezettek 11%-a úgy érezte, hogy magával az Istennel találkozott. Ez nem mellékes részlet. Egy másik, ehhez kapcsolódó vizsgálat azt nézte meg, hogyan változik a felhasználók istenhite a tripjeik után. Az eredmények figyelemre méltóak. A vizsgálat előtt a résztvevők 25%-a mondta magát ateistának, vagyis nem hitt Istenben. Utána ez a szám 7%-ra zuhant. Ayahuasca felhasználóknál 12-ről 3%-ra esett. Más szóval, az emberek harmadik-negyedik része, aki ateistaként ült le inni a főzetet, ateistaként már nem állt fel. De térjünk vissza a központi kérdéshez. Miért látunk ennyien hasonló dolgokat? Itt van a lényeg, amit Timmerman és kollégái kidolgoztak. Megnéztek két kifejezetten fontos agyterületet, amelyek a társas megértésért felelősek. Ezek azok a területek, amelyek bekapcsolnak, amikor megpróbálod kitalálni, mit gondol a partnered, mire emlékszik a kollégád, mit érez a gyereked. A szakirodalom social cognitionnak, vagyis társas kogníciónak hívja ezeket a hálózatokat. És itt kezd igazán furcsa lenni a dolog. DMT alatt ezek a területek nemhogy alul működnek, hanem felpörögnek. Sőt, sokkal intenzívebben kapcsolódnak más agyterületekhez is, mint normál állapotban. Timmerman hipotézise szerint az agy gyakorlatilag túlhajtja a társas érzékelő rendszerét. Olyan erővel hajtja, hogy ha nincs is valódi társ a szobában, az agy kreál egyet. Vagy többet. Lényeket, akik beszélnek hozzád, akiknek érzelmeik vannak, akik szándékkal cselekszenek. Gondolj bele, mennyire elegáns ez a magyarázat. Az emberi agy alapvetően társas szerv. Olyan jól tudja olvasni a többi ember szándékait, hogy folyton ott látunk arcokat, ahol nincsenek. A felhőkben, a fakérekben, a villanykapcsolóban. Ezt antropomorfizmusnak hívjuk. A DMT mintha ezt a hajlamot szuperturbóra kapcsolná. Az agy nem tudja kikapcsolni a társas rendszert, és ha nincs hozzá nyersanyag a külvilágból, akkor előállítja belülről. Innen jönnek a manók, az idegenek, az angyalok, a bohócok, és igen, akár az Isten is. Persze, ez csak az egyik magyarázat. Vannak, akik szerint a DMT valóban hozzáférést ad valamiféle más dimenzióhoz, és a kutatás tudományos eszközei egyszerűen nem alkalmasak ennek igazolására vagy cáfolására. Tisztelendő pozíció, és nem lehet pusztán neurokémiával lesöpörni az asztalról. De ahhoz, hogy egy ilyen állítást komolyan vegyünk, először látnunk kell, mit produkál ugyanaz a molekula az agy belső hálózataival. Erre adunk most válaszokat. Mi történik az agyban, amikor az értelem kicsúszik a kezünkből? Most álljunk meg egy pillanatra, és gondolkodjunk azon, hogyan dolgozik a normál állapotú agyad.
A modern idegtudomány szerint az agy nem egyetlen homogén massza, hanem szervezett, hierarchikus, moduláris rendszer. A moduláris azt jelenti, hogy bizonyos idegsejtcsoportok, úgynevezett hálózatok, jól körülhatárolt feladatokat végeznek. Egy hálózat foglalkozik a látással, egy másik a nyelvi feldolgozással, egy harmadik az érzelmek szabályozásával. És ami nagyon fontos, ezek a hálózatok korlátozottan beszélgetnek egymással. Nem mindenki mindenkivel, hanem szelektíven. A hierarchikus pedig azt jelenti, hogy van egy felsőbb szintű karmester. Az agy előső, magasabb szinteken elhelyezkedő területei, főleg a prefrontális kéreg gyűjtik be a jelzéseket az alacsonyabb szintekről, és koordinálják, hogy mire reagáljunk és mire ne. Ez a szűrőrendszer egyrészt energiatakarékos, másrészt megakadályozza, hogy elsodorjanak minket az érzéki ingerek. Most is, miközben olvasod ezt a sort, az agyad rengeteg jelet figyelmen kívül hagy. A ruhád érintését, a környező zajokat, a saját szívverésedet. És most jön az, ami a DMT alatt történik. Az egész szervezőelv, mintha egyik percről a másikra szétesne. A DMT a szerotonin receptorokon hatva gyakorlatilag kiveszi a karmester kezéből a pálcát. A felülről lefelé ható szabályozás meglazul. Ahogy az egyik szakértő fogalmazott a kutatás kapcsán, az agyban anarchia tör ki. Egy másik szerző szerint, ennél szebben fogalmazva, az agy demokratikussá válik. Bárhogy is hívjuk, a végeredmény ugyanaz. Olyan agyterületek kezdenek beszélgetni egymással, amelyek normál állapotban szinte sosem érintkeznek. Ezt nevezi a tudomány globális hiperkonnektivitásnak. Próbálj meg elképzelni egy óriás céget, ahol minden részleg saját vállalati csevegőcsatornát használ, és csak ritkán váltanak üzenetet egymással. A pénzügy tudja, mit csinál a marketing tudja, mit csinál a fejlesztés, de nem ülnek le minden napra értekezletet tartani, mert akkor sosem dolgoznának. Most képzeld el, hogy egyszerre csak az összes csatorna egyé válik, és minden részleg egyszerre kezd üzenetet írni mindenkinek. Káosz lenne, de meglepően sok új ötlet is születne. Nagyjából ezt csinálja a DMT az aggyal. De hogy magyarázza ez azokat a látomásokat? Itt jön Timmerman egy másik elegáns elmélete. A DMT alatt az agy gyakorlatilag elszakad a külvilágtól. Ezt nevezi funkcionális deafferentációnak. A bonyolult szó azt jelenti, hogy a normál érzékelő csatornák zaja elhalkul, és az agy önmagából kezd dolgozni. A felhasználók szinte mindig arról számolnak be, hogy nem a szobájukban vannak, hanem teljesen más környezetben. Nem érzik a testüket, nem hallják a külvilágot, ehelyett egy belső, magával ragadó élményvilágban léteznek. És honnan jön ez a belső világ? Az egyik legizgalmasabb nyom az álmok. Gondolj csak bele, az álomban is teljesen szakadunk el a környezettől. Ott is mindenféle furcsa figura jelenhet meg, ott is logikátlan, mégis átélhető helyzetek építkeznek. Timmerman csapata kimutatta, hogy a DMT-trip csúcsa idején az agy egészen jellegzetes, lassú hullámmintát mutat, az úgynevezett téta hullámokat. Ezek pontosan ugyanazok a hullámok, amelyek az álmodás fázisában is dominálnak. Ezért szokták úgy fogalmazni, hogy a DMT élmény gyakorlatilag nyitott szemmel álmodás, csak sokkal intenzívebben. Andrew Gallimore neurotudós ehhez egy fontos kiegészítést tesz hozzá. Az álomban az agy a saját élményeidből építkezik. Ismerős mintázatokat húz elő. Ott van a régi iskolád, ott van a nagymamád, ott van a kollégád. A DMT-trip viszont ezeket a sablonokat is feltöri. Az agy nem tudja, mit fog látni, mert nincsenek meg az ismerős kapaszkodók. Ugyanakkor a szenzoros érzékenység drasztikusan megnő. Az élmény így válik élesebbé, vibrálóbbá és idegenebbé, mint bármilyen álom. Ezért mondják annyian, hogy a DMT-trip élete legvalóságosabb élménye volt, miközben tudják, hogy nem volt valódi. A két állítás egyszerre lehet igaz. Az agy számára, amely a valóságot felépíti, a DMT világ minden részletében meggyőzőbb, mint a hétköznapi. És itt vetődik fel a kérdés, ami az egész videó eddigi ívének célállomása. Ha az agy ennyire átalakul, ha a hálózatok így túlhevülnek, ha az élmény ennyire hasonlít az álomhoz, vajon csak a tudattánca ez,
Vagy van benne valami egészen mély, valami, ami túlmutat a pszichológián? Miért gondolja az agy, hogy meghal? Ez a fejezet talán a legbizarrabb az egész történetben. Ezért hagytam a végére. Mert ha kimondom az állítást, valószínűleg azt fogod gondolni, ez túl szép vagy túl ijesztő, hogy igaz legyen. Pedig az adatok arra mutatnak, hogy mégis. A DMT élmény és a halálközeli élmény gyanúsan hasonlít egymásra. Mit nevezünk halálközeli élménynek? Olyan beszámolókat, amelyeket szívleállás, súlyos balesetek, közelhalálos öngyilkossági kísérletek után tesznek emberek. A leírások minden kultúrában visszaköszönnek. Annyira hasonlóak, hogy az orvosok már egészen rendszerezett típusokba sorolják őket. Alagút végén látott fény. A térés időérzékének elvesztése. Egy határhoz érkezés, amelyen át nem szabad lépni. Találkozás elhunyt szeretteinkkel vagy szellemi alakokkal. Az élet áttekintése gyakran egyetlen pillanat alatt. És az a felismerés, hogy létezik valamilyen végső igazság, amit eddig nem láttunk. Most tedd ezeket egymás mellé azzal, amit Sarától és más DMT felhasználóktól hallottunk. Sebesség, fény, alagútszerű mozgás. Lények, akik üzennek. Egy határ, amit a szer kifutásakor érzékelnek. Az érzés, hogy valami sokkal nagyobb és sokkal igazabb dologba pillantottak bele. Timmerman éppen ezt a hasonlóságot tartja az egyik legizgalmasabb nyomnak. Szerinte mindkét élménynél ugyanaz a folyamat zajlik az agyban. Olyan radikális átalakulás megy végbe, hogy a szerv azt hiszi, vége. A neuronok lényegében tűzjelzést adnak, mintha az egész rendszer felmondaná a szolgálatot. És itt jön az igazán furcsa kapcsolat. Korábban említettem, hogy a saját szervezetet termel DMT-t. Eddig úgy lebegtettem ezt a tényt, mint érdekes kuriózumot. Most konkrét adatok következnek arról, mikor és miért tehet ilyet. Patkány kísérletekben azt tapasztalták, hogy szívmegállás után jelentősen megemelkedik az agy DMT szintje. Egy másik vizsgálat szerint a DMT olyan receptorhoz kapcsolódik, amely segíti az idegsejteket abban, hogy túléljék az oxigénhiányt és az oxidatív stresszt. Magyarul egyfajta beépített vészhelyzeti gyógyszer lehet, amit a szervezet maga ad magának, amikor az élet veszélybe kerül. Strassman már a 90-es években felvetette ezt a merész hipotézist. Szerinte a DMT pontosan az élet legfontosabb pillanataiban szabadulhat fel. Születéskor, halálkor, mély, misztikus élményekben. Akkor úgy tűnt, ez puszta spekuláció. Mára a kutatás kezdi alátámasztani. Egy egészen friss vizsgálat azt is felveti, hogy a DMT szintje az agyban jóval magasabb lehet, mint korábban gondolták, és valószínűleg sokféle élettani folyamatban szerepet játszik, nem csak a határhelyzetekben. Persze, legyünk pontosak. Egyik kutatás sem mondja, hogy a halálközeli élmény semmi más, mint egy DMT trip. Erre nincs tudományos alap. Ami van, hasonlóságok, közös agyi mintázatok és egy hipotézis, hogy a kettő mögött rokon mechanizmus húzódhat. Vannak persze különbségek is. A DMT élmény vizuálisan sokkal gazdagabb, vibrálóbb. A halálközeli élmény viszont gyakran testen kívüli érzéssel jár. Az ember mintha kívülről látná önmagát. Ezeket a finom eltéréseket még nem értjük teljesen. De érdemes megállni egy mélyebb kérdésnél. Mit jelent az, hogy az emberi szervezet saját maga gyártja azt a vegyületet, ami képes a teljes valóságészlelést átszervezni? Nem véletlenül szabad-e? Nem hibából, hanem azért, mert az evolúció során valamilyen funkciója volt. Az agy igenis aktívan állít elő olyan molekulát, ami pillanatok alatt bemutatja neki a saját véglegességét. Lehet, hogy ezzel a tudatosság határait teszteli. Lehet, hogy a halál pillanatán segít átsiklani az élőlényt. Lehet, hogy egyszerűen mellékterméke valami másnak, amit a szerotonin rendszer csinál. Nem tudjuk. És ez talán a legőszintébb mondat, amit egy ilyen videóban el lehet mondani. Lehet egy gyógyszer abból, ami megrendít. Most pedig térjünk vissza a jelenbe, méghozzá egészen friss adatokkal. Mert miközben Strassman és Timmerman kutatásai elindították a folyamatot, a 2020-as évek közepére valami egészen lényeges dolog történt.
A DMT visszatért a klinikai padra, és nem akármilyen eredményekkel. Még egyszer, az amazóniai őserdő. Csak most körülbelül 170 évvel Spruce látogatása után. Egy másik brit, Simon Ruffell, ezúttal nem botanikus, hanem pszichiáter. Ő tudja, mire jött. Az elmúlt évtizedben azt vizsgálja, segíthet-e az ayahuasca a poszttraumás stresszavar gyógyításában, mondjuk háborús veteránoknál. Az eredmények vegyesek. Néhány résztvevő úgy érzi, romlott a mentális állapota. Mások viszont jelentős javulást tapasztalnak. Csökken a depressziójuk, oldódik a szorongásuk. És itt jön az igazán izgalmas rész, ami a Fern eredeti videójában még nem szerepelhetett. 2025-ben és 2026-ban olyan klinikai vizsgálatok zárultak le, amelyek eredményei a pszichiátriai szakma jó részét meglepték. A brazíliai Rio Grande do Norte Szövetségi Egyetem 2025 májusában publikált egy nyitott elrendezésű 14 fős vizsgálatot. Súlyos, gyógyszerre nem reagáló depresszióban szenvedő betegeknek belélegzett DMT-t adtak. Az eredmények így is óvatosan értelmezendők, hiszen kicsi a minta, és nem volt placebo csoport. De a depressziós skálán átlagosan több mint 20 pontos csökkenést mértek a 7. napra. A betegek 85%-a reagált a kezelésre, és több mint a felénél a tünetek gyakorlatilag eltűntek a héten belül. A hatás 3 hónapig tartott, egyetlen kezelési nap után. 2026. februárjában aztán megjelent az igazi áttörés. A londoni Imperial College és a Sabin UK egy randomizált, kettős vak, placebo-kontrollált vizsgálatot publikált a Nature Medicine szakfolyóiratban. 34 súlyos depressziós beteg, akiknél a hagyományos kezelés nem hatott, egyetlen intravénás, körülbelül 25 percig tartó DMT élmény. 2 héttel később a DMT csoport átlagosan 7 ponttal alacsonyabb depressziós pontszámot ért el, mint a placebo csoport. Klinikai szempontból ez érdemi javulás. És ami talán még fontosabb, a hatás sokaknál 6 hónapig is megmaradt egyetlen kezelés után. Hadd tegyek hozzá egy fontos megjegyzést. Ezek a vizsgálatok nem az ayahuasca turizmust igazolják, és nem azt jelentik, hogy bárki belevághat otthon a kísérletezésbe. A kutatók kifejezetten hangsúlyozzák, hogy a DMT-t klinikai környezetben professzionális pszichológiai támogatással gondos betegszelektállás után adták. A pszichedelikumok nem mindenkinek valók. Pszichotikus zavarokban szenvedők, érzelmileg instabil emberek, családi terhelést hordozók esetén kifejezetten veszélyesek lehetnek. A bad trip, a rémálomszerű élmény, ami napokra megrázza az embert, ugyanúgy létező kockázat, mint a terápiás haszon. És itt jön az a perspektíva, ami miatt a DMT kutatás a hagyományos pszichiátria számára ennyire izgalmas. A klasszikus antidepresszánsok hetekig dolgoznak, mire egyáltalán hatni kezdenek. A DMT esetében 20-30 perces élmény után a hatás napokon belül megjelenik és hónapokig kitart. Ez teljesen átírja a kezelés logikáját, főleg azoknál, akik öngyilkossági gondolatokkal küzdenek, és nem várhatnak heteket. Brazil kutatók már jelezték. A vélemények szerint az első DMT alapú depressziókezelést 3-4 éven belül törzskönyvezhetik valahol a világon. Timmerman pedig még egy lépéssel tovább megy. Számára a DMT nem pusztán potenciális gyógyszer. Eszköz. Eszköz arra, hogy megértsük a saját tudatunkat, hogy hogyan építi fel az agy a valóságot, amit valóságnak nevezünk. Mert a valóság, amit látsz, hallasz, ízlelsz, nem ott kint van. A tudomány mai állása szerint a fejedben építkezik, az érzékszervi jelekből, az emlékeidből, az elvárásaidból. Az agy egy folyamatos szerkesztőszoba, amely másodpercről másodpercre összerakja neked a világot. A DMT azért érdekes, mert kicsavarja a kezéből a stúdiópultját. És miközben az agy másikat épít helyette, mi pedig figyeljük, mi történik, talán megérthetünk valami alapvetőt arról, hogyan épül normál állapotban is a látható világ. Itt térjünk vissza Richard Spruce függőágyához egy pillanatra. Egy viktoriánus botanikus a dzsungel közepén megpróbálja azonosítani a növényt, amelyiktől félni és csodálkozni kezdett. Téved a növényben, eltéveszti a hatóanyagot, de pontosan tudja, hogy valamivel nagyon különlegessel találkozott.
170 év elmúltával már ott tartunk, hogy ugyanazt a vegyületet placebo-kontrollált kísérletekben adjuk súlyos depresszióban szenvedő betegeknek, és olyan eredményeket látunk, amik korábban elképzelhetetlennek tűntek. Amiközben végig állandó maradt. A kérdés, hogy mi az, amit a DMT valójában megnyit. Egy másik világot. A saját agyad belső építészetét. Vagy talán egyszerre mindkettőt. Egyik válasz sem lezárt. És talán éppen ezért ez a parányi, 3 atomból összeillesztett molekula a 21. század egyik legizgalmasabb tudományos rejtélye. Köszönöm, hogy velem tartottál ezen a hosszú úton. Tudom, sok volt, néhol hátborzongató, néhol egészen meghökkentő. Ha tetszett a videó, és úgy érzed, érdemes lenne tovább gondolni a hallottakat, írd meg kommentben, mi az, ami téged a leginkább megfogott. A pszichedelikus kutatás egyébként éppen most éli a reneszánszát, és könnyen lehet, hogy a következő években egészen alapvető változások jönnek a pszichiátriában. Ha szeretnétek erről több videót látni, jelezzétek, nézzünk-e bele a pszilocibin, az LSD vagy az MDMA klinikai vizsgálataiba is. Ha még nem tetted meg, iratkozz fel a csatornára, és kapcsold be a harangot, hogy ne maradj le a következő tudományos utazásokról. És ha úgy érzed, hogy a munkám érdemes a támogatásra, csatornatagsággal, szuperköszönettel vagy kofin keresztül is segíthetsz, hogy ezek a videók folytatódjanak. Találkozunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.